Megerősödtem, felépültem, és bátorítást kaptam a saját hitemben. A hit hallásból jön, ezt tudjuk. A hallás pedig Isten igéje által. Ha halljuk önmagunkat, ahogy a saját tanúságtételünket mondjuk, Jézus vérének csodálatos, megszentelő, megtisztító munkájáról az életünkben, akkor növekszünk a hitünkben. Isten pedig tovább visz minket. De ha csöndben maradunk felőle, akkor elszáradhat bennünk. Úgyhogy szeretnélek bátorítani minnyájatokat, hogy osszátok meg, amit Isten veletek tett. Megpróbálok rövid lenni, mert sok időt akarok hagyni az igére, de csodálom Istent, amikor arra gondolok, hogy itt vagyok, Új-Zélandon, a föld végső határán, a legtávolabbi lakott területen Jeruzsálemtől, ahol lakunk. És arra gondolok, hogy az életemet Dél-Dakota prérijén kezdtem, az Egyesült Államok közepén. De Istennek, aki eleve ismert engem, volt egy terve és egy célja. És ma ránézek az életemre, és azt mondom, biztos, hogy ez nem az én tervem volt, soha nem találtam volna ki ilyen tervet. Keresztény családban nőttem fel, a szüleim úgy hiszem, hogy mindketten újjászületett keresztények voltak, de nem beszéltek róla. Felekezeti keresztények voltak, és feltételezték, hogy mi is megkapjuk azt, amit ők. Rendszeresen jártam templomba és vasárnapi iskolába, de nem tudtam, hogy meg lehet ismerni Jézust. Tudtam, hogy történelmi személyiség volt, de valahogy Jézus halálának, feltámadásának, felemeltetésének és visszajövetelének a valósága soha nem járt át engem. Úgyhogy amikor elég idős lettem, elhagytam az egyházat, és a koreai háború alatt beléptem az Egyesült Államok haditengerészetébe, és a haditengerészetnél szolgáltam, ahol őrmester lettem. Itt találkoztam egy zsidó tengerésszel, és feleségül mentem hozzá. Beszélgettünk a vallásról. Egyikünk sem volt hívő, de úgy gondoltuk, hogy szükség van a vallásra. Úgyhogy én áttértem a zsidóságra. Érzelmek nélkül, csak kényelemből. De amikor tanulni kezdtem a zsidóságra való áttéréshez, valami történt velem. És találkoztam Ábrahám, Izsák és Jákob Istenével. Nem mondhatom, hogy személyesen megismertem, de tudtam, hogy ott volt, hogy van, és törődik a földi emberekkel, különösen a zsidókkal, akiket kiválasztott. És komolyan próbálkoztam, odaadtam magamat neki annyira, amennyire megértettem őt, hogy zsidó nőként imádjam. Ez 1952-ben volt. Nagyon aktív, vallásos zsidóként éltem, zsinagógába jártam, zsidó otthont alakítottam ki. Minden barátom zsidó volt, nem tudtam gyermeket szülni, úgyhogy örökbe fogadtunk 3 gyereket, mindegyikük zsidó volt, úgyhogy egész felnőtt életemet zsidóként éltem. Azután 1965-ben a férjem elhagyott egy másik nőért. Úgyhogy egyedül kellett nevelnem 3 gyermeket, és éppen akkor végeztem az egyetemet, úgyhogy neveltem a gyermekeimet. Nagyon ragaszkodtam a zsidó barátaimhoz és a zsinagógához. 1968-ban megbetegedtem. Azt hiszem, túlhajszoltam a testemet. Ekkor Istenhez kiáltottam. Otthon voltam a szobámban, és azt kérdeztem Istentől,
Megfeledkeztél rólam? Minden tőlem telhetőt megtettem, hogy szolgáljalak és kövesselek. Most semmit nem tudok tenni. Nem tudom nevelni a gyermekeimet. Kérlek, segíts! Valakinek a jelenléte betöltötte a szobámat, és nem láttam őt, de tudtam, hogy Jézus volt ez. És ő meggyógyított engem. Most igazi dilemmában voltam, mert hittem, hogy Jézus volt a messiás, de zsidó voltam, és fogalmam sem volt, mit kezdjek vele. Azt hittem, én voltam az első zsidó, aki hitt Jézusban. Nem tudtam, hogy Jézus zsidó volt, nem tudtam, hogy az apostolok és az első gyülekezet zsidó volt. Azt hittem, én vagyok az első, úgyhogy 2 évig menekültem Istentől. 1970-ben megint beteg lettem. Isten elengedett engem, de nem mondott le rólam. Ekkor egy keresztény barátnőm adott nekem egy könyvet. A könyv lényegében arról szólt, hogyan fogadjuk be a Szent Szellemet. A barátnőm tudta, hogy hittem a férjem fejemben, és azt hittem, hogy újjá vagyok születve. A kórházban olvastam a könyvet, és rájöttem, hogy azt mondja, hogy Jézus nem tölt be egy tisztátalan edényt, és leírta, hogyan fogadjam be Jézust. Úgyhogy megtettem egyszerűen az érzelmek nélkül. Imádkoztam, és kértem Jézust, hogy bocsássa meg a bűneimet, és jöjjön a szívembe, és ő megtette. Utána azt mondtam neki, ha a Szent Szellem keresztség tőled van, és akarod, hogy az enyém legyen, akkor én is akarom. És megkeresztelt engem a Szent Szellemmel ott a kórházi szobámban. Nyelveken szóltam, olyan nyelven, amit soha nem tanultam. Suttogtam, mert nem akartam, hogy bárki meghalljon. Ez megváltoztatta az életemet. Ez 1970. októberében volt. Ezután is próbáltam olyan aktívan élni, mint eddig a világi munkámban. De Isten foglalkozott velem, mert éhes voltam az igéjére és a vele való közösségre. Egy este, 1971. februárjában beláttam, hogy neki kell adnom az egész életemet feltételek nélkül. Emlékszem, hogy ez nagy érzelmi élmény volt nekem. A megtérésem nem volt ennyire érzelmes, de ez igen, mert fel kellett számolnom az árat. És én azt mondtam neki, 40 éves vagyok, van egy tönkrement házasságom, van 3 gyermekem problémákkal, az egészségem nem olyan, mint kellene, nem vagyok erős, világi szempontból sikeres voltam, de én nem vagyok elégedett azzal, amit elértem. Azt mondtam, akármennyit is ér neked az életem, én neked adom azt. És ő a szavamon fogott. Az első dolog, amit kívánt tőlem, az volt, hogy hagyjam ott a munkámat. Egyetemet végeztem, nagyon feszültséggel teli, izgalmas munkám volt, ő pedig azt mondta nekem, hogy hagyjam ott, nem tudván, hova megyek utána. De tudtam, hogy ha ebben nem engedelmeskedem neki, akkor nem várhatom tőle, hogy valaha újra szóljon hozzám. Úgyhogy megtettem. Sokan azt hitték, megőrültem, de mintegy 2 hónap múlva ő egy másik munkát adott. És itt pontosan 2-szer annyi pénzt kerestem, mint az előző helyen, ahonnan eljöttem. Úgyhogy ő gondoskodott rólam. Az első elhívásom Istentől a munkám elhagyása után a közbenjárás volt. És nem igazán értettem ezt. Csak tudtam, hogy ő terheket helyezett a szívemre, én pedig sírtam. Néha láttam a válaszokat, néha nem. A témák gyakran túl nagyok voltak nekem. Nagyon hamar a szívemre helyezte Izraelt. Közbenjáró lettem Izraelért. Ez nagyon érdekes, mert 1967-ben a 6 napos háború alatt nagyon aktív zsidó nő voltam a zsinagógában. Ez nagyon távoli volt, mert nem ismertem Jézust. De 1973-ban, a Jom Kipur háborúban oda akartam menni segíteni. Olyan nagy terhet éreztem Izrael népéért ebben az időben.
Ezt a változást hozta a Szent Szellem bennem. De 1974-ben látogattam először Izraelbe. Akkor, amikor ott voltam, Isten bibliai versek által szólt hozzám, összesen 6 igével, egy este a szállodai szobámban. Azelőtt nem volt ilyen élményem. A lényege ez volt. Hagyj ott mindent, amit van az Egyesült Államokban, és menj Izraelbe. Az egyik ige ez volt. A nép, amely sötétségben ült, nagy világosságot látott, és akik a halál földjében és árnyékában ültek, azoknak világosság támadt. Úgyhogy visszamentem az Egyesült Államokba, és készültem. Lényegében mindent eladtam, elajándékoztam, és 1975-ben Izraelbe települtem a 15 éves lányommal. A többi gyerekem már felnőtt és elköltözött otthonról. 2 évvel később elestem, és megsérült a hátam. Ott voltam Jeruzsálemben, szolgáltam az Urat, és úgy gondoltam, beteljesült a szívem vágya, mert teljes időben szolgáltam az Urat Jeruzsálemben. Azután elestem, és megütöttem a hátamat, és semmit nem tudtam csinálni. Ismertem Isten gyógyító erejét, már 2-szer meggyógyított, de most nem tudtam megragadni a gyógyítását, úgyhogy heteken át ágyban feküdtem. Az orvosok nem biztattak, az egyik csigolyám eltört, és gyermekkoromtól fogva volt egy gerincferdülésem. Éppen ott volt a törés, ahol a görbület elkezdődött. Nem gyógyult, és nem volt erő az izmaimban. Ebben az időszakban Derek Prince, aki ekkor özvegy volt, Jeruzsálembe jött. Hallott rólam, és irgalomból eljött hozzám, mert ajándéka volt arra, hogy problémás emberekért imádkozzon. Semmi drámai nem volt, de valami érdekes történt, mert volt egy proféciája számomra, amit elmondott, és az szinte szóról szóra megegyezett azzal, amit az Úr 2 héttel azelőtt mondott nekem. Úgyhogy tudtam, hogy Isten ott volt, és hogy valami történt. Elmagyarázta nekem, hogy tartanom kell a kapcsolatot az Úrral. Isten megérintett engem természetfölötti erővel, és amíg kapcsolódom hozzá hálaadással, amiért cselekszik az életemben, addig az ő ereje kifejti a hatását. Ezt tettem, júniusban imádkozott értem, és egy összejövetelen gyógyultam meg, miközben imádtam az Urat 1977. novemberében. De Isten még többet tartogatott számomra, mert néhány nappal azután, hogy Derek imádkozott értem, Isten adott neki egy látomást, amelyben megmutatta neki a Jeruzsálembe visszavezető utat, ami cikcakos lesz, nem egyenes, és az első lépés a visszaúton az lesz, hogy feleségül vesz engem. El akarom mondani, hogy ő a hit embere, mert semmit nem tudott rólam, de véghez vitte, amit az Úr mutatott neki, és annak idején Isten megmutatta nekem is, hogy menjek feleségül hozzá. Ezt a történetet megírta az Isten a Házasság szerző című könyvében. A könyvben többet is találtok erről. Elmondja a fiataloknak, hogyan találják meg a megfelelő társukat. Ez nem csak egy szerelmi történet. Van benne egy rész pásztoroknak és szülőknek is. De a központi történet itt van benne. Néhány nappal ezelőtt, mielőtt elestem, imában az Úrral voltam, és nagyon erősen éreztem, hogy azt akarja, hogy még valamire kötelezzem el magam. Feltétel nélkül rábíztam magam 1971-ben, és akkor is, amikor Izraelbe mentem, akkor újra nekiadtam magam. De ekkor arra vezetett, hogy írjak egy szerződést, amelyben hálát adok neki mindenért, amit értem tett a vérével, a Szent Szellem erejével és az igéje által. Azért, hogy átformált engem. És
Miután elismertem mindazt, amit értem tett, engedélyt adtam neki, hogy megtegyen bármit, amit akar, az életem hátra levő részével. Üresen hagytam a feltételek helyét és a lap többi részét, és alul aláírtam a nevemet. 4 hónappal később elestem, és megsérült a hátam, és 7 hónappal később jött Derek. Nem tudtam, hogy ez benne van a szerződésben. És ő további dolgokat is ad nekem, amikről nem tudtam, hogy benne vannak a szerződésben. Például azt, hogy előttetek fogok állni, és nektek beszélni itt Új-Zélandon. Amikor Derekkel összeházasodtunk 1978-ban, Derek utazó szolgáló volt, aki könyveket és kazettákat adott el, főleg az Egyesült Államokban. Egy tucatnyi munkása volt Fort Lauderdale-ben, Floridában, és amikor összeházasodtunk, úgy gondoltuk, hogy időnk jó részét Izraelben fogjuk tölteni, mert Derek úgy érezte, hogy Isten a zsidókhoz, Izraelbe hívja őt. Isten megviccelt minket, mert miután összeházasodtunk, ez a szolgálat robbanásszerűen megnőtt. Elkezdett egy rádióadást néhány hónappal a házasságkötésünk után, főleg az Egyesült Államokat megcélozva. 8 állomással kezdtük, havi $8000 költségvetéssel. Nem tudtuk, honnan jön a pénz. Most, 8 évvel később, a szolgálat 6 nyelven jár körbe a földgolyón. 3 kínai nyelven, oroszul, spanyolul és angolul. Potenciálisan a világ lakosságának felét tudjuk elérni a rádióval, könyvekkel és kazettákkal. Derekkel utazunk. Néha úgy tűnik, mintha folyamatosan csak ezt tennénk. Van egy bázisunk Fort Lauderdale-ben, a szolgálatunk központja ott van, most mintegy 35 munkásunk van a világ sok részén. Ezt nem mi csináltuk. Isten tette, amikor megérkeztünk ide Új-Zélandra 2 éve, amikor a szállodai szobánkba mentünk, volt ott nekünk egy kis üzenet a tetején ezzel a cégjelzéssel, hogy Derek Prince szolgálat Új-Zéland. Ezt sem mi tettük. Az Úr rendezte így. Megnőtt a szolgálat és megnőtt a felelősségünk. Most éppen körbe utazzuk a világot, ami 5 hónapig fog tartani. 36 000 mérföldet járunk be. Egyre többet megyünk a harmadik világ országaiba, olyan országokba, amelyek nem tudnak támogatni minket, de hallaniuk kell az igazságot Jézusról. Most muzulmán országokba fogunk menni, Indonéziába és Malajziába. Azzal szeretném befejezni, hogy nem én terveztem az életemet. De amikor azt mondtam az Úrnak, hogy fogj meg, Uram, és vigyél tovább engem, ő mindig a szavamon fogott, és ajtókat nyitott meg előttem, amelyekkel sokkal messzebbre értem, mint ahogy valaha is álmodtam. Azt hittem, az életem hátralevő részét egy kibucban fogom tölteni Izraelben, most pedig itt utazom a férjemmel a világ körül. És egy olyan szolgálat részese vagyok, amely elér az egész világra. Én nem tudok úgy prédikálni, mint Derek. Nem tudom úgy megvilágítani a Szentírást, ahogy ő. De tudok imádkozni érte, és tudom támogatni őt mindenféle módon, és szeretnélek biztatni téged. Azt kezdtem mondani, hogy fiatalok, de én is 40 éves voltam, amikor elkezdtem, úgyhogy bármennyi idős vagy, ne vonakodj igent mondani az Úrnak. Köszönöm. Ott folytatom, ahol Ruth abba hagyta. Az üzenetem közvetlenül kapcsolódni fog Ruth tanúságtételéhez. Isten elhívása. Isten elhívását nem tudjuk irányítani. Nem utasíthatjuk őt. Nála van a kezdeményezés. Az Új Szövetség azt mondja, hogy Isten elhívása szent, mennyei, felülről való.
Olyan, mintha az életünk egy vízszintes síkon lenne, de Isten elhívása függőleges. A mennyből jön, és kettészeli az életünket. És az életünk az elhívás előtt egészen más, mint amilyen az elhívás utáni lesz. Az Új Szövetség sokat beszél Isten elhívásáról. Meg fogunk vizsgálni néhány egyszerű, központi igazságot Isten elhívásáról, és mindnyájunkra alkalmazzuk őket itt ma este. Amit mondok, rám is vonatkozik, a prédikátorra, ahogy rátok is, a gyülekezetre. A Róma 1-ben, az első 7 versben Pál 3-szor beszél Isten elhívásáról. A Róma 1.1-ben ezt mondja önmagáról. Jézus Krisztusnak szolgája, elhívott apostol. Elhívott apostol. Majd a rómaiaknak, az ottani keresztényeknek írva, ezt mondja a 6. versben. Akik között vagytok ti is, Jézus Krisztusnak elhívottai. Majd amikor eljut az üdvözléshez, a 7. versben, ezt mondja, mindenkinek, akik Rómában vagytok, Isten szerelmeseinek, elhívott szenteknek. Tehát a római levél kezdő verseiben Pál 3-szor is hangsúlyozza a tényt, hogy az Istennel való kapcsolatunk függ Isten elhívásától. Ha Isten nem hívna el, nem lennénk kapcsolatban. Nézzük meg együtt röviden, hogyan kezdte Jézus elhívni a tanítványait. Lapozzunk a Máté 4. része, 18-tól 22-es versekig. Szeretném hangsúlyozni ma este Isten szuverenitását. A szuverenitás teológiai jellegű szó. Én így magyarázom, Isten azt teszi, amit akar, amikor akarja, ahogy akarja, és senkitől nem kér engedélyt. Azt hiszem, egy nagy igei igazság, amit figyelmen kívül hagyott a mostani nemzedék, az Isten szuverenitása. Azt hiszem, vissza kell térnünk hozzá. Mert amíg nem értékeljük és tartjuk tiszteletben Isten szuverenitását, sok tekintetben nem tudunk úgy viszonyulni Istenhez, ahogy kellene. Tehát így hívta el Jézus az első apostolokat. Máté 4, 18. Máté 4:18. Mikor pedig a galileai tenger mellett járt Jézus, látott 2 testvért, Simont, akit Péternek neveznek, és Andrást, a testvérét, amint a tengerbe hálót vetettek, mert halászok voltak. És mondta nekik, kövessetek engem, és emberek halászaivá foglak tenni titeket. Figyeljük meg, milyen röviden és tömören beszél. Kövessetek engem. Nem használ sok szót, nem igyekszik meggyőzni, nem magyarázkodik sokat. Csak közvetlen kihívást idéz hozzájuk. Kövessetek engem. És csak 2 lehetőséget hagy nekik. Követik, vagy nem követik. Ahogy mondtam, abban a pillanatban ketté lett szelve az életük. Valami eljött a mennyei szintről, és nem maradhattak változatlanul. Sokkal jobbakká lehettek, vagy elindulhattak lefelé, és rosszabbakká válhattak, de többé már nem maradhattak olyanok, mint addig. Ezt mondja. Azok pedig azonnal otthagyván a hálókat, követték őt. Feleltek az elhívásra. Isten nem mindig magyaráz sokat, amikor elhív. Ő Isten, és amikor hozzánk jön, csak elmondja, mit vár tőlünk. Majd a 21. versben ezt mondja. És onnan tovább menve látott más 2 testvért, Jakabot, a Zebedeus fiát, és Jánost, Amannak testvérét.
amint a hajóban atyjukkal, Zebedeussal a hálóikat kötözgették. És hívta őket. Figyeljük meg, milyen egyszerű. Hívta őket. Azok pedig azonnal otthagyván a hajót, a megélhetésük eszközét, és atyjukat, a családi kötelékeiket, és követték őt. Nagyon egyszerű. Nem komplikált, nem teológiai, nem vallásos, csak erősen gyakorlati. Érdekes először is megjegyezni, hogy az első 4 ember, akiket elhívott, halászok voltak. Én soha nem voltam halász. De azt hiszem, bizonyos mértékig értem Isten bölcsességét. A halászok egy külön fajta. Biztosan itt is vagytok néhányan halászok. Ezek fanatikusok. Nem számít, milyen az idő, akár harapnak a halak, akár nem. Ez nem igazán számít nekik. Ott ülnek a folyó partján az esőben, valami esernyőfélével, és csak bámulják a vizet. Ruth-tal néha arra sétálunk, és azt mondom, Ruth, nem harapnak a halak. Ő azt mondja, nem számít, ők halászok. Nem zavarják őket a körülmények. Nem csüggednek el. Látásuk van a halakról. Igazán hiszem, hogy a keresztényeknek ilyeneknek kell lenniük. Komolyan mondom, hiszem, hogy az Úr tudta, mit csinál, amikor az első 4 ember, akit elhívott, halász volt. Érdekes, hogy 2 kivetették a hálóikat, 2 pedig javították a hálóikat. Azt hiszem, ez is egy kép az apostoli szolgálat 2 nagy tevékenységéről. A háló kivetése az evangélium hirdetése azoknak, akiknek hallaniuk kell. A háló javítása pedig a gyülekezet jó rendben tartása. Nincs sok haszna, ha lyukas hálót vetünk ki, mert akkor kibeúsznak rajtuk a halak. Azt hiszem, manapság sok evangelizáció lyukas háló kivetése. Sok halat fogunk ki, amelyek beúsznak, de sokan közülük kiúsznak, mert nem javítottuk meg a hálóinkat. Nem állítottuk helyre a kapcsolatainkat, nem jól viszonyulunk egymáshoz keresztényként. Az emberek itt pedig bejönnek, és azt mondják, ha ilyenek a keresztények, akkor nem hiszem, hogy én akarom ezt, és újra kiúsznak. A második dolog, amire szeretnék rámutatni, az, hogy Jézus soha nem hívott el önkénteseket. Ez teljesen ellentétes a mai keresztények gondolkodásával. Sőt, amikor önkéntesek jöttek, elriasztotta őket. Az ő döntése volt, nem az emberek önkéntessége. Figyeljünk, mutatok egy kis képet a Lukács 9. részében. 57-től 62. versekig. Itt van 3 önkéntes. A brit hadseregben, amelyet jelenlétemmel ékesítettem 5,5 évig a II. Világháborúban, azt mondták, 3 önkéntes, maga és meg volt oldva. Nem voltak igazi önkéntesek, megtanulták az igei elvet. Jó, 57. vers. Lett pedig, mikor mentek, valaki mondta neki az úton, követlek téged, Uram, valahová mégy, bárhová mégy. Azt gondolhatnánk, Jézus izgalomba jött, és azt mondta, csodálatos, nagy szükség van rád. Jézus soha nem mondott ilyet. Jézus ezt mondta neki, a rókáknak barlangjuk van, és az égi madaraknak fészkük, de az ember fiának nincs fejét hova lehajtania. Mondta pedig másnak, kövess engem, az pedig mondta, Uram, engedd meg nekem, hogy előbb elmenjek és eltemessem az én atyámat. Mondta pedig neki Jézus, hadd temessék el a halottak az ő halottaikat, te pedig elmenvén hirdesd az Isten országát. Isten elhívását nem lehetett lerázni. Amikor Jézus azt mondta, hogy most, akkor holnap már nem volt jó. Egyáltalán nem tűrt ellentmondást. Teljesen hatalommal szólt. Nem adott lehetőséget a kompromisszumokra azoknak, akiket elhívott. És a harmadik példa, mondta pedig más is, követlek téged, Uram, de előbb engedd meg nekem, hogy búcsút vegyek azoktól, akik a házamban vannak. És mondta neki Jézus, valaki az eke szarvára veti kezét és hátra tekint, nem alkalmas az Isten országára. Látod a hatalmat,
A szuverenitást? A kihívást? Isten elhívásában? Az anglikán egyházban nőttem fel Nagy-Britanniában, és az életem első részében a tagja voltam. Nem kritizálom az anglikán egyházat, megtettem mindent, amit elvártak, de nem találtam